Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Kalocsa Televízió híradóját látják 2017. július 5-én, szerdán este 19:30-tól. Kiállítás megnyitóval vette kezdetét a Folklore Fesztivál, az 50 éves népi együttesre emlékeznek. Itt bűzlik valami, tehetetlenek az önkormányzatok a Fogtői sertéstelep ügyében. Megszünteti a Klik kalocsai irodáját. Bajára kell átjárniuk városunkban a dolgozóknak. Régi fotókon, érmeken, okleveleken és programfüzeteken elevenedett meg az elmúlt 50 év a főiskola épületének folyosóján. A népi együttes megalakulásának fél évszázados évfordulójára emlékeztek azon a kiállításon, melyel az idei Folklor Fesztivál megkezdődött. Jól ismert dallamokat zengtek a falak a főiskola folyosóján. Volt és jelenlegi néptáncosok, népdalkörösök, családtagok és barátok töltötték meg a helységet, és csodálták meg az ide kikerülő emlékeket. Az eltelt 50 évre emlékeztek meg így, hiszen fél évszázada indult útjára a kalocsai népi együttes. Hogy a Gyöngyös-Bokrotától vannak néhány képek, a törzsanyaga a kiállításnak az a kalocsai népi együttes elmúlt 50 éve, de természetesen helyet kap benne az utód együttesek is, illetve a kalocsai népi együttes még létezett, mikor 1981-ben megalakul a Piros Rózsa együttes. Őróluk is vannak képek, majd az utód együttesekről, a kalocsai hagyományőrző néptánc egyesületről, a kisbokrétásokról, amit a Feri bácsi vitt tovább, a csajgorás együttesről, a göröm együttesről, tehát természetesen mindenki helyet kapott a kiállításon. A vitrinekbe érmek, oklevelek, plakátok, meghívók, fellépések és fesztiválok programfüzetei és egyéb emlékek kerültek. A falakat pedig az eltelt 50 esztendőben készült fényképek töltötték meg, közel 500 fotó kapott helyet a kiállításon. Van közöttünk olyan, aki már 1980-as években lett népművész, mint Vén Feri bácsi, később Cselik Marika, neki is ki van. Életfadiasok lettek Feri bácsi, Bencéné Éva, az ő kitüntetéseik, érmeik ki vannak téve, tehát ezek teszik ki. Helyet adtunk az összes zenét, aki szerepelt felsorolva a zenészek, de ugye büszkék vagyunk azokra, akik itt hoztak csizmát, pontosan nem csizmát, hanem papucsot, mert inkább lányok voltak ilyen, akik tovább vitték a lángot, tehát szerepel itt a Tamás Klárinak egy dokumentuma, aki kalocsai táncosból az állami nép egy jött, táncosa volt a 80-as években, de most itt a legújabb kislánya, Vörös Laura, aki pillanatnyilag 7. éve tagja az állami népi együttesnek, és van egy Fekete Danink, aki a Duna Művész Együttesbe táncol. A tálaton kiállított, nem kevés emlékkel bíró tárgyakat és fotókat a múzeumokból, illetve a táncosoktól gyűjtötték össze. A Védési Központnak a törzsanyaga a hurcolkodások közepette megsemmisült. Valami kevés anyag maradt a Liszt Ferenc Oktatási Intézmény, ami a régen úttörőháznak hívják, az volt az utolsó években a kalocsai népegyesnek a székhelye. Annak volt egy raktár, onnan találtunk a 70-es évek elejéről fotókat, tárgyakat, tálakat, olyan kitüntetéseket, amiket még annak idején mi szereztünk, mikor tánckarosok voltunk. Ebből van egy jó anyag. Aztán a múzeumtól kaptuk a Gyöngyös-Bokréta anyagot, akkor művelési háznak azért maradt még némi archívuma, abból szereztük, hát magánt olyan táncosoktól, akik már alapítók. A kiállítást Vörös András, a Művelődési Központ egykori igazgatója nyitotta meg, melyet szeptember 24-éig bárki megtekintett a főiskola folyosóján. A rendezvény egyben a fesztivál első programeleme is volt, így megkezdődött az immáron 21. Dunamenti Folklor Fesztivál. A hét folyamán csíkkoncert, gálaműsorok, gasztronómiai bemutató és táncház is vár arra, aki kilátogat az érsekkertbe. Nincs az önkormányzatoknak hatósági jogköre arra vonatkozóan, hogy megoldással tudjanak szolgálni a lakosság irányába a fogtői sertéstelep okozta bűzügyében, nyilatkozta tévénknek a kalocsai, valamint a fogtői polgármester is. Mint arról tévénk már beszámolt, a június 29-i képviselőtestületi ülésen újfent felvetődött a fogtői sertéstelep okozta probléma, hiszen a kalocsai kertvárosi részt és Paksi közt sokszor elviselhetetlen bűz árasztja el, amely megkeseríti az ott lakók életét. A lakosság már kritikákat is megfogalmazott mind a kalocsai, mind a fogtői önkormányzat irányába, miszerint nem cselekednek a megoldás érdekében, azonban ez korán sincs így, mondta tévénknek a kalocsai és a fogtői polgármester is. Egyelőre a hatóság kezében van az eljárásnak a eldöntése, illetve az, hogy megfelelő eredményt tudnak-e produkálni, vagy nem. Mi magunk az önkormányzatok azon kívül, hogy fölvetjük ezt, és próbáljuk azt, hogy
a hatóság valóban egy hathatós döntést hozzon, azon kívül nekünk nincs semmi eszköz a kezünkben, amiben eredményt tudnánk elérni, azon kívül, hogy továbbra is fölhívjuk a figyelmet, és hát próbáljuk a hatóságot rávenni arra, hogy megfelelő módon, ahogy az előbb is említettem, hatósági úton járjanak el. Nyilatkozta híradónknak dr. Bálint József Kalocsa város polgármestere a szombati Tarhonya Fesztivál alkalmával, ahol Bakai Károllyal újfent egyeztettek az ügyben. Fogtő polgármestere elmondta, hogy ő már 2014-ben egy 30 aláírásos petíciót elküldött az Alsó-Tiszavidéki Környezetvédelmi Hatósághoz, hiszen a fogtőjeket is már évek óta zavarja az olykor elviselhetetlen bűz. Ki is jöttek és jegyzőkönyvben rögzítették, előírták, hogy a szennyvíztároló, tehát a hígtrágya tározónál milyen fejlesztéseket kell végrehajtani. Ezt rövid időn belül végrehajtották és visszaellenőrizték. Erről is van írásom. Ennek ellenére továbbra is időnként föltárul, tehát jelentkezik ez a bűz. Főleg a fogtőiek, akik ott laknak a környéken, azok panaszkodnak, rendszeresen jönnek be hozzánk. Ugyanakkor Kalocsáról is kapjuk, a Móra Ferenc utca, meg annak a környékéről kapjuk a panaszokat, hogy hát förtelmes bűz van. A jegyzőnk is arra lakik, tehát ő is érzi ezt a problémát. Bakai Károly hangsúlyozta, hogy már csak ebből kifolyólag is próbáltak és próbálnak Kalocsa önkormányzatával karöltve megoldást találni a problémára. Fölvettük Kalocsa város polgármesterével is a kapcsolatot, mert mivel hogy őt is bombázzák a lakossági fórumokon, meg a testületi üléseken, hogy szüntessük meg ezt a szagot. Ezt tudomásul kell venni, hogy az Alsó-Tiszavidéki Környezetvédelmi Hatóság 2014 tavaszán kiadta erre a telepre az engedélyt. Egy sertés telepre. Erre kaptak 187 millió forint fejlesztést. Ez azt jelenti, hogy belerakták ezt a 187 millió forintot, és az 5 évig, tehát 2019 évvégig itt fog bűzölögni ez a sertés telep. Ettől függetlenül mind a kalocsai, mind a fogtői önkormányzat rendszeresen értesíti az illetékes hatóságot, akiktől mondhatni meglepő választ kaptak, mondta Bakai Károly. A disznószarszag, én nem tudom szebben kifejezni magamat, ez egy egyéni érzékenységet takar, tehát van akinek büdös, van akinek nem büdös. Én erre mondtam a hatóság embereinek, hogy szeretném, hogyha ide költöznének egy hónapra családostól, és akkor élveznék ennek a kellemes illatnak a hatásait, és lehet, hogy akkor tudnának valamit kitalálni. Az önkormányzatoknak semmilyen hatósági jogköre nincs ebben. Megtudtuk továbbá, hogy a telep tulajdonosa időközben elhunyt, akinek a lánya vette át az irányítást, ő igen készségesen áll az ügyhöz. Változtatott a tápösszetételen, különböző intézkedéseket tett, de ezt tudomásul kell venni, hogyha nagyon meleg van, a disznóknak melegük van, akkor kevés, hogy a ventilátoron keresztül nyomja ki a levegőt, tehát a bentről a levegőt, mert akkor megszűrni a büdöset, hanem olyan, akkor kinyitja az ablakot, és vízzel mossa kifelé az ólakat. Egy modern technológia, csak hát nem itt kellett volna a telepen beindítani ezt, mert itt valamikor volt disznótelep, de hát akkor szalmával meg dolgozott 80 ember ott. Most meg dolgozik 3 vagy 4 ember az egész telepen, és ők látnak el több száz disznót. Bakai Károly lakossági tiltakozást, valamint aláírásgyűjtést javasolt, amelyet a környezetvédelmi hatósághoz kellene eljutatni fogtő polgármestere szerint. Én ugyanolyan tehetetlen vagyok, mint a Kalocsa város polgármestere. Ha visszaemlékeznek rá, a Homokgyőrbe is úgy tudták elérni, hogy erüldözték a Homokgyőrből a sertés telepet. Itt is az lesz, 2019-re el lehet üldözni innen a sertéstelepet, mert nem lehet mást. Ez európai technológia, európai uniós előírás szerint tartják a disznókat. Én nagyon sajnálom, hogy ilyen büdös van, nem tudok mit tenni. Nekem is büdös, mikor arra fújja a szél, én itt lakok, én is fogtőn. A Klik ösztön megszünteti a bajai tankerület kalocsai irodáját. Ezáltal a dolgozóknak Bajára kell majd átjárniuk nap mint nap, illetve a kalocsai ügyek is ott dőlnek majd el. A legutóbbi képviselőtestületi ülésen napirend előtt szólalt fel Angeli Gabriel, a képviselőasszony, aki aggályait fejezte ki azzal kapcsolatban, hogy a Klik megszünteti kalocsai irodáját. Az iroda kifejezés nem egészen pontos, mert hogy a tankerületekben nincs hivatalos iroda, de Bács-Fiskó megye több városában helyben dolgoznak azok a közalkalmazottak, akik az adott város és környékének intézményeivel foglalkoznak. Ez szünteti meg a következő tanév kezdetétől, vagyis szeptember 1-től a Klik. Így a kalocsai dolgozóknak, akiknek feladatuk az, hogy a kalocsai intézményeket kiszolgálják, Bajára kell majd átjárniuk, hogy a munkájukat el tudják végezni. A bajai tankerület Bácsalmástól Soltig terjed, 45 intézményben 9-10 ezer tanuló jár. Bárki érzékelheti, hogy lehetetlen feladatra vállalkozik az, aki egy bajai központból kívánja átlátni a teljes tankerületet.
Ezt igazából a döntéshozók is tudhatják, ezért is tartották meg a városokban a helyi irodákat. Az ott dolgozó közalkalmazottaknak lenne az a feladata, hogy átlássák a környék intézményeinek munkáját, tájékoztassák a központ vezetőjét, és ezzel is az ő munkáját segítsék. Ez kerül most veszélybe a mostani döntéssel. A kalocsai iroda fenntartása nem kerül pénzbe, hiszen ingyenes használatba kapták a helységeket, a rezsiköltségeket pedig a vagyonhasznosító Kft. Fizeti. A képviselőasszony utána járt annak, hogy a megye többi városában hogyan változnak az irodák. A kiskörösi tankerületi központhoz tartozik Jánoshalma, Kiskohalaskun, Szent Miklós. Így csökkentett létszámmal, de megmaradnak a városi irodák egy-egy intézményhez kihelyezve. A kecskeméti tankerületi központhoz tartozik Kiskunfélegyháza, Kiskunmajsa. A városi irodák itt is megmaradnak a pedagógiai szakszolgálatokhoz helyezve. A megye többi városában, tehát valamilyen formában nem megmaradnak a város intézményeiért felelős közalkalmazottak, viszont Kalocsán nem. Angeli Gabriel, a képviselő úgy vélekedett, városunk megint háttérbe szorult, a mostani döntés pedig a kalocsai pedagógusok és diákok érdekeivel ellentétes. A Magyar Vöröskereszt Bács-Kiskun megyei szervezete 37. alkalommal szervez nyári tábort mozgáskorlátozott és egyéb fogyatékkal élő vagy hátrányos helyzetű gyerekek számára, akik egy hetet tölthetnek a Balaton partján. Kalocsaiak is vannak köztük. Vasárnap indultak el a kalocsai és környékbeli gyerekek a magyar tenger partjára, ahol ingyenesen nyaralhatnak. Orvosok, ápolók és önkéntesek segítenek abban, hogy kellemesen teljenek a napok. És természetesen minden programot a köré rendezni, hogy ők ezt teljesíteni tudják. Ezeket a kis feladatokat, versenyeket, diszkókat, jelmezbálokat, szülinapi zsúrokat, közlekedésbiztonsági versenyeket, kézművességeket, mind úgy épül föl, hogy ők is teljesíteni tudják. A mozgáskorlátozott vagy egyéb fogyatékkal élő gyerekek mellett egészségesek is vannak Balatonfenyvesen, így első kézből tapasztalhatják meg az integráció fontosságát és szükségességét. Az első napokban ez a dolog arról szól, hogy tele van még szinte idegen gyerkőccel, vagy egymás számára idegen gyerekekkel ez a tábor, és gyönyörű azt látni, ahogy a napról napra egyre közelebb kerülnek egymáshoz, egyre jobban vegyülnek a különböző városból érkező csapatok, és hogy mennyire segítenek, mennyire támogatják egymást. A legfiatalabb kalocsai táborozó 7 éves, a legnagyobb pedig 14. Pedagógusok, védőnők segítenek kiválasztani azokat a gyerekeket a környezetükből, akik eljuthatnak ebbe a táborba. 12-en jönnek Kalocsa és környékéről, a mi csapatunkban 12-en vagyunk, és hát velem együtt 3 felnőtt a gondozó, és hát szeretném is kiemelni az én nagyszerű segítőimet, akik ezt már több éve teszik, hiszen Domokos Julianna és Tóth Erika az, aki a mi kis csapatunkat segíti, koordinálja. A vöröskeresztes tábor vasárnapig tart, így még a hátralévő napokban is jut idő fürdésre, játékra, beszélgetésekre, és mindenféle jóra, ami csak egy táborban lehetséges. Nem a mennyiség, sokkal inkább a megismertetés és népszerűsítés volt a célja annak az országos akciónak, melynek keretein belül, így Kalocsán is, összesen 50 000-en kaptak egy-egy kisebb doboz medgyet. A magyar termelők június végén indultak el országszerte, hogy a páratlan magyar medgyből kóstolót adjanak. Ennek nyomán 3 napon keresztül lehetett medgyet osztó hostessekkel találkozni, amely nem volt másként Kalocsán a Búzapiac téren sem, hiszen szombaton reggel 8 órától lehetett egy-egy kisebb doboz medgyet hazavinni. Sokkal inkább a gyümölcs megszerettetése és népszerűsítése volt a cél, mintsem a temérdek mennyiség, így a beszámolók szerint közel 50 000 emberhez jutottak el a kóstolók. A magyar megy nem csupán itthon, de külföldön is népszerű, illetve keresett termék, hiszen bár a magyar megytermelőknek is csak nem 20%-os termékkieséssel kell számolniuk a virágzáskori fagyok miatt, a legnagyobb versenytársnak számító lengyelek vesztesége elérheti a 75%-ot, így idén Magyarország lehet az EU legnagyobb megytermelője. A belföldi keresletben évek óta erősödik a friss piaci fogyasztás, bár a magyar vásárlók továbbra is a megybefőtet veszik a legnagyobb mennyiségben. A termés 80%-a külföldre, elsősorban Németországba kerül. A kivitelben a friss megy 20-25 000 tonnát, a fagyasztott 4-6 000 tonnát, a befőtt pedig 38-45 000 tonnát tesz ki. Utóbbi az uniós ellátás majdnem fele, ezzel Magyarország az EU megybefőtt kereskedelmében vezető szerepet tölt be.
Kedden már beköltöztek a Fazekas tábor lakói Kovács Lászlóhoz. A Fazekas alkotóházban idén a fekete kerámiával ismerkednek az amatőrök, az inasok és a mesterek, még külföldről is jött érdeklődő. 25. alkalommal szervezi meg a tábort a kalocsai fazekas mester Kovács László. Most a fekete kerámia lesz a fő téma. Ősi, hagyományos technikával készülnek Belorussziában is az edények, amik mázát tej, liszt, víz és uborkalé különös elegye hozza létre. Emellett a fekete kerámiával is foglalkoznak. Nem volt a családunkban olyan ember, aki kerámiával foglalkozott volna, de az őseimre jellemző volt, hogy nagyon szerették a művészeteket. Én elvégeztem a Minszki Egyetemet, 5 évig dolgoztam is a szakmában. Majd hirtelen jött egy isteni szikra, hogy nekem a fazekasság van megírva, és azóta ezzel foglalkozom. Az ide érkezőket a szakmai kíváncsiság az új felfedezése hozza, és más fazekasok különleges fogásai érdekli. Dublinban találkoztam egy kiállításon tavaly Kovács Lászlóval, ő hívott meg az idei táborba. Mindig is érdeklődve figyelem, hogy közvetlen környezetemben, illetve más országokban hogyan dolgoznak a mesterek. Kíváncsian várom, hogy mit tudok még hozzátenni mindahhoz, amit már tudok. Így remélhetőleg még inkább elmélyedhetek a fekete kerámia készítésében. Mint a népmesékben, apáról fiúra száll a mesterség abban a Nemesnád udvari családban is, ahol a fekete kerámia szinte védjegynek számít már 300 éve. Két dolog miatt kapja a fekete színét, ugye, ami az e fő jellegzetessége. Egyrészt abban az agyagban, ami például Nádudvar környékén található, nagyon magas a vörös vasoxid tartalom, és az égetés során ez alakul át fekete vasoxiddá. A másik pedig a fából, ugye fatüzelésű kemencében égnek, és a fából termelődött füst az, ami beszínezi a tárgyakat. A fazekasmester mindig az adott kor igényeit szolgálja ki edényeivel. Így változik az évtizedek, évszázadok alatt. Emellett van olyan is, ami maradandó. Azokat az ősi mintákat, ősi formákat természetesen használjuk mind a mai napig. Egyik fő jellemző motívumunk ma is egy úgynevezett félrózsás motívum, ami már az 1700-as évek közepén megjelenik a nádudvari edényeken, és ez szépen gördül tovább, és én azt gondolom, hogy a mai lakáskultúránkban is tökéletesen beéleszthető lesz ez az ősi motívumrendszer is. Pénteken este akár az égetésnek is szemtanúi lehetünk, ha betérünk a Fazekas Alkotóház udvarába. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Addig is ne felejtjék, kövessék nyomon Facebook oldalunkat és weblapunkat a www.kalocsatv.hu-t, ahol a műsoraink menüpont alatt akár magazinjaink teljes adásait is visszanézhetik. Szép estét, jó pihenést és kellemes tévézést kívánok Önöknek, viszontlátásra!